Sziasztok, Andris vagyok. Ebben a videóban a nagy képet szeretném megmutatni, hogy miről is szól ez az üzlet, hogyan lehet ebben dolgozni, hogyan lehet pénzt keresni, milyen lehetőségek vannak, és ugye mekkora a potenciál az üzletben, illetve meddig működhet ez, anélkül, hogy ugye eltűnne a ködben, ahogy elég sok programmal már valószínűleg megjártuk a múltban. Nos, DS Domination. Mi is ez végül is? MLM, vagy mi? Hogy lehet pénzt keresni? Végül is két módja van, ahogy én ezt így elgondolom. Tehát az egyik része a hálózatépítés. Ugye ebben nem mindenki jó, nem mindenki szereti csinálni, már egyre inkább nem szeretjük csinálni, mert hajkurászni az embereket nem a legjobb. Viszont szerintem ez az üzlet magát adja el. Tehát, hogyha te ezt csinálod, és ugye beszélgetsz az ismerősökkel, barátokkal, és elmondod, hogy figyelj, van ez az üzlet, ez tök jó, keresek vele pénzt, végül is a barátod, ismerősöd fogja elkérni a linkedet, nem neked kell rátukmálni majd. Na de erről majd egy kicsit később, meg ezt majd úgy, ha megértjük a mikéntjét a működésének, akkor fogjuk látni igazán, hogy ez tényleg magát el tudja adni. Tehát akkor két részre lehet bontani. Egyik ugye az a érdemi munka, amit mi csinálunk, és azért jó az egész, mert amennyi időt, illetve energiát belefektetünk, annál nagyobb lesz a siker. Tehát itt dolgozni kell, ezt csinálni kell. Igazából napi 1 óránál többet szerintem nem kell a gép előtt tölteni, amikor már elég rutinosak vagyunk, és így fent tudjuk tartani azt a végül is folyamatot, amit elkezdtünk az elején. Az elején egy kicsit többet kell vele foglalkozni, viszont később, amikor beindul, akkor már csak töredéke lesz ez az idő befektetés. Nos, megnyitottam itt már közben néhány ablakot. Először is akkor megmutatnám azt, hogy milyen szponzorálás, tehát a szponzorálásban milyen lehetőségek vannak. Tehát ez lesz talán a rövidebb része a bemutatónak. Tehát mikor benn vagyunk ugye az irodánkban, megvan a linkünk, ezt az előző videóban már megmutattam, meg végül is az irodáról is, hogy mit kell tudni, mit hol találunk. Amiről még ott nem beszéltem, hogy nagyon bőkezően honorálja az üzlet azt, hogy mi behozunk valakit. Gyakorlatilag a befizetések 75%-át visszaosztja a tagoknak. Ezt azért fontos tudni, tehát végül is a tulajdonos, az admin az 25%-ot tart meg mindebből. Tehát 10 szintes jutalékrendszer van. Ez úgy néz ki, hogy a másik ablakban meg is nyitottam. Itt látszik is, tehát 10 szint a baloldali oszlopban, és a commission, tehát hogy hány százalékot kapunk a befizetések után. Tehát az egyes szinten, tehát azok a közvetlenjeink, tehát 50%-ot kapunk, ami azt jelenti, hogy valaki befizet egy pro tagságra, ami 19,95, mondjuk legyen $20, annak rögtön megkapod a felét. Ha két ember regisztrál be hozzád, már meg is van a havi díjad, $20. Viszont ugye itt nem áll meg a dolog, a második szint 10%, tehát ugye akkor $2 kapsz minden második szinten lévő ember után, harmadik szint 5%, még ez is szerintem nagyon magas, tehát negyedik 3, 2, és a hatodik szinttől pedig 1%-ot kapunk egész a 10. szintig. Itt ugye már rengeteg ember lehet itt az alsóbb szinteken, de akár már a harmadik, negyedik szinten is, ahol még azért elég jó jutalékot kapunk. Ugye nem csak a pro tagság van, hanem van itt az Elite, Unleash, Monopoly, Market Extreme, stb. Ezek ugye különböző áru dolgok, különböző hát végül is különböző dologra jók.
Tehát ami nekünk legfontosabb, és amikor elkezdjük az egészet és elindulunk, akkor azt a pro tagságot azt mindenképpen meg kell venni, hogy be tudjunk lépni az irodába, ugye. Tehát a affiliate, tehát hogy megkapjuk magát a szponzor linkünket, azért külön kell fizetni, ez mind a kettő egy havidíjas rendszerű dolog. Tehát minden hónapban a kártyánkról fizetjük be, illetve automatikusan leemeli a kártyáról az adott összeget. Az Elite tagság az $100 kerül. Tehát ezért viszont sokkal több mindent kapunk, sokkal nagyobb tudást, több lehetőséget arra, hogy több pénzt keressünk, de ezt majd akkor látjuk be, hogyha el is mondtam, hogy mi a lényeg ennek, hogy lehet pénzt keresni. De a lényeg, hogyha valamiből van nekünk, tehát hogy van egy Elite tagságunk is a Pro mellett, akkor azután kaphatunk mi jutalékot. Tehát, hogyha valaki alattunk vesz egy Elite tagságot, és mi nem vagyunk elitek, akkor mi nem kapunk ebből egy fillért sem. Viszont ha mi is elitek vagyunk, tehát megelőzzük ezt a dolgot, és alattunk bárki vesz alattunk lévő 10 szinten, akkor mi abból az előzőekben, tehát itt látható módon részesülünk a jutalékból. Tehát a $100 itt rögtön megkapunk 50-et. Itt pedig 10-et, 5-öt, stb. Tehát bárki vásárol itt bárhol lent, az nekünk jár. Tehát ebben a részében is az üzletnek, hogyha nem akarjuk csinálni a másik részét, akkor ebben is hatalmas potenciál van. Ez most legfőképp azoknak szól, akik tudnak, szeretnek hálózatot építeni, de ahogy mondtam, akaratlanul is fognak emberek csatlakozni, már csak azért is meg kíváncsiak, hogy te mivel keresel, és mivel vagy annyira elégedett. És el fogják kérni a linkedet, és be fognak regisztrálni. Ugye ez nem kötelező, hogy te affiliate, tehát hogy ezt a státuszt ezt kiváltsd, ez csak egy opcionális dolog, ha te nem akarsz abszolút linket, nem szeretnél senkit behozni, te csak dolgozni akarsz az üzlet érdemi részében, akkor ezt nem muszáj előfizetni. De azt hiszem most még az elején, amikor még Magyarországon alig vannak, akik ismerik, szerintem biztosan lesz mindenkinek 1-2-3 tagja, aki be fog pottyanni alá, mert érdekelni fogja ez a dolog. Oké, tehát hogyan lehet itt pénzt keresni végül is? Mi az, amiről ez üzlet szól? Végül is, amikor beregisztrálunk, akkor itt ebben az irodában egy csomó videót fogunk találni. Tehát gyakorlatilag 90%-ban csak videókat fogunk találni. Ezek ilyen oktató videók, a tulajdonos, aki végül is ő marketing titkait, meg pénzkeresési titkait mutatja be. Ő gyakorlatilag 10 éve ezt csinálja, most jelenleg ilyen $100,000 keres per hó ezzel a dologgal. És végül is ezt mutatja be nekünk, hogy mit és hogy kell ahhoz tennünk, hogy hát most nem az, hogy elérjük mi is ezt a $100,000, de egy kis plusz pénz szerintem mindenki szeretne keresni. Most ha ez 10,000 forint egy hónapban, akkor 10, de akár lehet ez jóval több is, mert a lehetőség benne van, és nem sok energia befektetéssel elérhető. Tehát csináltam én egy ilyen kis rajzot a Paintben. Amit mi csinálni fogunk, az végül is egy másolás egyik honlapról a másikra. Most 1000 kilométerről szeretném ezt megközelíteni, akkor így mondanám el. Látszik is, már felírtam, hogy Amazon és eBay. Tehát ez a két honlap, ez a két végülis gigantikus nagy cég, ez végülis online kereskedésről szól, ezek webáruházak gyakorlatilag, ahol bizonyos cégek, az Amazon tekintve, tehát ilyen megacégek, vagy akár bármelyik cég árulja a termékeit online. Az eBay pedig olyan, mint nálunk a Vatera, tehát itt felrakhatod te a saját termékeidet, vagy bárki bármit eladhat, amit csak gondol. Amit nagyon fontos tudni, hogy mi ugye Európában vagyunk, Magyarországon, de Amerikában fogunk árulni. Tehát Amerikában lévő termékeket fogunk
megvenni és eladni. Oly módon, hogy egyik honlapról kimásoljuk a termék adatait, és eladjuk ezt a másik honlapon. Tehát pro tagság, amire megtanít minket, hogy lehet az Amazon.com-ról, erről a webáruházból megvenni termékeket, és azt felrakni, itt látszik is, mondjuk $10 drágábban, és eladni ott. Ugye ez nem egy olyan ötlet, amit még senki nem talált volna ki, viszont ez nem annyira egyszerű, mint ahogy hangzik. Ennek azért vannak trükkjei, erre fogom majd megtanítani az érdeklődőket, meg még én is végül is tanulási folyamatban vagyok, de elmondhatom, hogy már jó pár terméket eladtam ennek a videósorozatnak a segítségével, amit a DS Domination nyújt. Tehát megveszük a terméket az Amazonon, tehát átmásoljuk a terméknek az adatait az Amazonról az eBay-re. Tehát ehhez nekünk annyit kell csinálnunk, hogy az eBay-en egy regisztrációt megcsinálunk, ez egy 2 perces folyamat körülbelül, és már is listázhatjuk a termékeket. Ugye megvan a módja, hogy mit adunk el, vannak olyan dolgok, amiket nem szabad eladni, de rengeteg olyan dolog van, amit lehet. Körülbelül, ha jól nem hiszem, 16 millió termék van az Amazonon, szóval lesz miből válogatni. Kikeressük azt a bizonyos terméket, amit el szeretnénk adni, mondjuk 19,99-be kerül, fogjuk a terméknek a nevét, a leírását, mindenféle adatot, még a csomagnak a méretét is feltüntetik, képeket, mindent átteszünk az eBay-re. eBay-en nagyon egyszerűen lehet új terméket felrakni, majd erről is lesz videó. Ezt megcsináltuk, meghatározzuk az árát, ugye profitot szeretnénk csinálni, tehát $10 drágábbért tesszük fel, de gyakorlatilag nem ennyi lesz a profitunk, mivel vannak azért az eBay-nek is díjai, a PayPal-nak is díjai, stb., de erről is lesz majd szó a későbbiekben, most csak a nagy lényeget szerettem volna elmondani. Felraktuk az eBay-re, mondjuk jön egy vásárló, és megveszi tőlünk 29,99-ért. Be is kereteztem, a PayPal-ra érkezik nekünk a pénz minden esetben. Ez nyitnunk kell majd PayPal számlát, ha még nem lenne. Oké, megvette tőlünk, már el is utalta a pénzt. Szuper. Akkor mit csinálunk? Visszamegyünk az Amazonra, ahonnan ugye a terméket kiválasztottuk, és megvesszük. Ezért a pénzért, amit kaptunk. És gyakorlatilag, ami marad, az a miénk. Tehát 19,99-ért fogjuk megvenni. Ugye a PayPal, az eBay levonja a saját kis sápjait, díjakat, de ezt úgy kell kiszámolni, majd ezt is el fogom mondani, hogy ezen felül még maradjon nekünk profitunk. És ugye amikor az eBay-en megveszi az emberkénk a terméket, akkor ő megadja az adatait. Tehát mi oda fogjuk leszállítani a vásárlónak, amikor megvettük az Amazonon. Ennyire egyszerű az egész. Végülis ez a kókuszdióhéjban az üzletnek a lényege. Most akkor visszamegyek kis leírásomhoz. Tehát maga a munka ez. Termékeket egyébként majd a DS Domination oldalán is lehet találni, tehát 85 000 terméket fognak ott listázni, tehát nem is kell ezt még az Amazonra sem menni, hanem közvetlenül innen tudunk majd feltenni termékeket az eBay-re a DS Domination oldaláról. Ezt januárra ígérték, hogy ezt fel fogják tölteni ezeket a termékeket. Szóval mekkora potenciál ebben az üzletben? Hát szerintem itt a csillagos ég. Itt mindenkinek a saját szorgalmától függ az, hogy mennyit fog keresni végül is. De ugye ez nem úgy működik, hogy most nekiállok, és akkor napi 24 órában a következő 1 hónapban csak termékeket fogok felrakni, és akkor adom el őket, mint az őrült. Ugye ez nem így működik. Az eBay nem tiltja azt, hogy olyan terméket listázzunk, tegyünk fel, ami nincs a birtokunkban, viszont azért egy kicsit gyanús az, hogy most hirtelen a semmiből elkezdtünk mi így több száz terméket
felrakni, tehát most hirtelen ránk szakadt a bank, vagy kiárusítjuk a nagykerünket, tehát ezt most azért feltételezheti az eBay, hogy itt valami nem oké. Tehát szépen lassan, egyébként ezt nagyon jó ki is talált az eBay, mert nem is tudunk az első hónapban csak nem is az első, hanem az első néhány hónapban csak néhány terméket feltenni, tehát 10 terméket vagy $500 értékben. De erről majd egy kicsit később beszélek. Tehát meddig lehet ezt csinálni, meddig működhet, végülis erre annyi a válasz, hogy ameddig csak akarjuk. Most ha a DS Domination maga az oldal nem fog üzemelni mondjuk néhány év múlva bármilyen oknál fogva, a tudás már a fejünkbe lesz, most már fogjuk tudni, hogy kell másolgatni termékeket, hogy kell felrakni eBay-re. Ez már mióta az eBay létezik, nem is tudom, a 2000-es évek elejétől, ezt nagyon sokan csinálják, és nagyon sokan élnek ebből szerte a világon, és nem is akárhogy. Mondjuk a kirívó példa, ez a Roger, ugye a DSD-nek a kitalálója, hát ő már tényleg őrületes pénzt keres ezzel, de hát ő már végülis 10 éve ezt csinálja, úgyhogy minden csinyát-binyát érti ennek. Néhány érdekesség, meg amit érdemes tudni, hogy amikor ugye szeptemberben elindult ez az egész DSD, akkor pontosabban augusztus vége fele, én szeptemberben csatlakoztam, akkor az első hónapban már a 93%-a beregisztrált tagoknak profitban volt, tehát kitermelte azt a pénzt gyakorlatilag, amit befizetett az oktatási anyagért, azt a $20 legalább, ami az szerintem óriási nagy szám. Amit ajánlok én, illetve a csapat, akit én meg fogok tanítani majd erre az üzletre, tehát hogy tovább tudja adni ezt a tudást, az az, hogy videókat fog készíteni, olyat, mint ezt, be fog mutatni részletesen a lépéseket, tényleg a KH-tól kezdve, hogy kell regisztrálni eBay irodát, hova kell kattintani, hogy kell keresni termékeket, milyen termékeket kell feltenni, milyen megnevezést kell nekik adni, stb. Arról is lesz videó, hogyha elkél egy termékünk, akkor hogy kell leszállítani, mit kell hova írni, stb. Lesznek élő webinárok, tehát konferenciákat is fogunk tartani, attól függően, hogy milyen igény van rá, meg ugye mikor érünk rá, stb. De ezek fel is lesznek véve, vissza lehet majd őket nézni. Ugyanúgy, mint ezt a videót is YouTube-on lesz megtalálható, az bármikor meg lehet nézni, tovább lehet adni. Mindenkinek Skype csoport lesz, ahol meg tudjuk beszélni a dolgokat. Ugye vannak hátrányok is, illetve nem is hátránynak nevezném, hanem inkább nehézségeknek, amikbe bele fogunk ütközni eleinte, amivel én is úgymond idézőjelben küzdködök, aztán most kezdek kilábalni. Tehát amikor regisztrálunk az eBay-re egy új profilt, akkor, ahogy mondtam is, nem lehet így hirtelen több százezer vagy akármennyi terméket feltenni, és akkor majd naponta lesz egy nem tudom hány eladásunk, és csak úgy ömlik be a pénz. Nem, ezt limitálja az eBay, tehát bizonyos hírnevet idézőjelben meg kell szerezni az eBay-en ahhoz, hogy te egy megbízható eladó vagy. Tehát ezért megteszi a szükséges lépéseket az eBay. Ez azt jelenti, hogy amikor valaki megveszi neked a termékedet, akkor az nem lesz elérhető neked az az összeg azonnal. Tehát ahhoz neked el kell adnod 25 terméket, illetve 90 napnak el kell tennie a regisztráció óta, hogy te azonnal megkapd azt az összeget a PayPal-on. Tehát addig visszatartja az eBay ezt az összeget. Tehát neked ezt meg kell előlegezned gyakorlatilag ezt a vásárlást. Tehát amikor megveszed az Amazonról a terméket, akkor azt még saját pénzből kell, viszont utána egy néhány nap múlva elérhető lesz a PayPal-on az összeg, és akkor ki tudod magadnak utalni. Ugye, ha jól csináltad, meg jól számoltad ki, akkor már profittal együtt. Tehát eleinte ezt meg kell előlegezni ezt a pénzt. Viszont
elérhető lesz a pénz mindig, tehát amikor neked az eBay-en valaki megvette a terméket, ő elutalja, tehát ő már azzal utána nem tud mit csinálni. Itt az eBay az, aki visszatartja csak a pénzt, de ez pont a vásárlónak a védelme érdekében. Ezért mondom, hogy ha kiépítünk egy bizonyos történelmet a profilunkban, tehát van egy bizonyos számú eladásunk, és mondjuk jó visszajelzéseket is kapunk a vásárlóktól, akkor az eBay ezt ugye 90 nap után, 25 termék eladása után ezt fogja és törli ezt a visszatartást. Plusz ugye nem csak 10 terméket, hanem 100 terméket akár fogunk tudni eladni egy hónapban és $5000 értékben, tehát ez egy hatalmas ugrás. Én most erre várok, hogy az eBay ezt a limitemet megemelje. Ezt lehet kérvényezni is egyébként, viszont hogyha nincsenek eladásaink, vagy csak egy-kettő van, mondjuk amikor én próbáltam, akkor ezt még hát el fogja utasítani. Tehát azért el kell adni mondjuk, most így hasamra ütök, vagy 10-et. De lehet, hogy azt a 25-öt inkább, és utána meg lesz emelve a limitünk, akkor már a PayPal se fogja, illetve az eBay se fogja visszatartani a pénzünket, és akkor már tényleg lehet jobban, több terméket feltenni. Akár drágábbakat is, és akkor ott már tényleg egész szép kis summát lehet keresni. Tehát végül is ennyi a nehézség, ami szerintem végül is idővel ez eltűnik, elmúlik, csak ki kell várni ezt az időt. Ne várjuk azt, hogy most az elején bolondra keresünk magunkat, fogunk keresni, lesz profitunk, lesz sikerélményünk, illetve lehet csinálni az MLM-es részét, tehát a 10 szintes jutalék az szerintem elég csábító, illetve az a 50%-os jutalék, amit kapunk a közvetlenjeink után, úgyhogy ezzel is lehet kompenzálni esetleg a kiadásainkat. De ebbe a 93%-ba szerintem mindannyian beletartozhatunk, hogyha belefektetjük azt az energiát. Segítségek meg lesznek, videók lesznek konferenciák is, szóval a segítséget meg fogja mindenki kapni, illetve szerintem egymást is segítsük, mivel később lesznek olyan bónuszok, amit a DSD fog adni azoknak, akik segítik a másikat. Tehát, hogyha valaki segít egy újnak a későbbiekben eladni egy terméket, akkor ezt a DSD érzékelni fogja, és ezért egy bónusz fog kapni az illető. Szóval érdemes egymást segíteni és csinálni. Illetve nagyon sok újítás várható még az irodában, például egy olyan rendszer is, ami az Amazonon az áraknak a változását fogja például figyelni, tehát ami terméket felraktunk eBay-re, annak ugye változhat időközben az ára az Amazonon, és akkor lehet, hogy amikor mondjuk elkél a termékünk, akkor már drágább az Amazonon, mint az eBay-re, amennyire feltettük, és hát azon bukunk. De ez a szoftver, ez majd segíteni fog minket abban, hogy jelzi, hogyha feljebb ment az ára, meg tudjuk nézni, és esetleg akkor a terméket még mielőtt elkélne, levesszük az eBay-ről. Tehát egyszerűen csak töröljük azt a listázást, és felrakunk helyette valami mást. Szóval ilyen apróságok, de ezek nagyon nagy segítségek lesznek. Akkor ennyi lett volna, és találkozunk a következő videóban.